Üdvözlöm a kedves hallgatóságot, mindazokat, akik eljöttek személyesen, illetve akik az online térben követik most az előadást. Az International Seasons rendezvénysorozatnak a keretében a következő kb. 40-45 percben a Dry Rivers okostelefon alkalmazásról szeretnék beszélni, illetve azokról az okokról, amik miatt ennek a Dry Rivers alkalmazásnak meg kellett születnie, illetve magáról a projektről, amelynek a keretében, amely életre hívta ezt a kezdeményezést. Én Perneker Bálint vagyok, és a Pécsi Tudományegyetem természettudományi karáról érkeztem, azon belül is a hidrobiológiai tanszékről. És mielőtt neki kezdenék magának a Dry Rivers-es témának, szeretném kicsit bemutatni ezt a tanszéket, ahonnan én érkeztem. Maga a tanszék ugye nem kizárólag, de leginkább hidroökológiai alapkutatásokkal foglalkozik. Ezek az alapkutatások során szeretnénk megérteni, leírni azt, hogy a vízi életközösségek, illetve az azok környezete hogyan hatnak kölcsönösen egymásra, és hogyha ezeket megértjük, akkor az ezekből eredő jelenségeket, folyamatok megértésén keresztül egy alapot tudunk szolgáltatni az ökoszisztéma szolgáltatások jobb értelmezéséhez. Ezekről az ökoszisztéma szolgáltatásokról majd később fogok ejteni még szót. A tanszéken a kutatásunk középpontjában leginkább a vízi makroszkopikus gerinctelen szervezetek állnak, amelyek definíciója igazából az, hogy szabad szemmel látható gerinctelen szervezetek, amelyeknek valamilyen életszakaszuk a vízhez kötődik. Ez egy nagyon-nagyon divers, nagyon változatos élőlény csoportot takar, kezdve a puha testűektől, kagylók, csigák, különböző rákok, bolharákok vagy magasabb rendű tízlábú rákok, illetve különböző rovarok tartoznak ide, mint például kérészek, álkérészek, szitakötők, vagy például vízibogarak, vízipoloskák. Mivel ez ennyire divers, nagyon változatos élőlénycsoport, kiválóan tudja indikálni, kiválóan tudja jelezni azt, hogy az élőhelyük milyen ökológiai állapotban van, mennyire degradált, mennyire természeteshez közeli. Ezáltal ezeknek a vizsgálatával jól lehet ilyen ökológiai kísérleteket végezni. Természetesen oktatási tevékenységet is végzünk a tanszéken, hiszen egy egyetemről van szó. Leginkább a vízi környezettel, vízi életközösségekkel kapcsolatos részterületekre terjed ki az oktatási tevékenységünk, azonban egyéb témákban is, például az általános ökológia oktatásában, vagy például biostatisztikai és tudományos kommunikációs ismereteknek az elsajátításában is segítkezünk a diákoknak. Ezen kívül pedig tanszékünknek a gondozásában fejlődik a jövő hidrobiológus nemzedéke is. Az országban másodikként nálunk van hidrobiológus MSc képzés, és szerintem bátran állíthatom, hogy egy nagyon jó kedélyű kis csapattal dolgozunk a hidrobiológusokkal. Hogyha valakit esetleg behatóbban is érdekel, hogy a tanszékünk mivel foglalkozik, milyen kutatásokkal, milyen események kapcsolódnak éppen a tanszékünkhöz, az megtalál minket ezeken a közösségi média felületeken, Facebookon, Instagramon, angol nyelven a Twitteren, illetve YouTube csatornán is egy-kettő videóval jelen vagyunk. Én magam olyan 2010 környékén csatlakoztam a tanszék életéhez, még biológus alapképzés során itt kezdtem el a szakdolgozatomat írni. Majd az első hidrobiológus MSc évfolyammal végeztem 14-ben, mint hidrobiológus. Azóta pedig hát főleg a doktori munkámon, vagy doktori témámon dolgozok, valamint 2017-től, mint tudományos segédmunkatárs, utána pedig 19-től, mint tanársegéd kezdtem el dolgozni a hidrobiológiai tanszéken. Hogyha meg kéne említeni azt, hogy mi is az én szakterületem, vagy mi az, ami hozzám közel áll, akkor elsőként mindenképp azt mondanám, hogy a kiszáradások, illetve a kiszáradásoknak a hatása a vízi gerinctelen szervezetekre, valamint ezen belül is főleg itt a Mecsekben található egy fokozottan védett szitakötőfaj, a balkáni hegyi szitakötő, erre a fajra hogyan hat a kiszáradás. Ezzel foglalatoskodom. Valamint a tanszékünkön található egy mesterséges pataklabor is. Ez egy belső, tehát
épületen belül található olyan mesterséges patak, amiben áramlást tudunk létrehozni, kontrollált körülmények között mindenféle ökológiai kísérletet tudunk létrehozni, és például itt vizsgáltuk az előbb említett szitakötőnek a lárvája, hogyan hat a kiszáradás folyamata. És a Dryver projektben, ami életre hívta ezt a Dry Rivers alkalmazást, ebben az indulásától kezdve 2021-től veszek részt, főleg a magyar területeken a terepi mintavételekben dolgoztam, illetve laboratórium munkálatok során a gerinctelen szervezeteknek a határozásában, ezen kívül a projekt kommunikációjában, illetve a szakmai közönség felé történő eredményeknek a bemutatásában, a disszeminációban veszek részt, főleg, illetve magának a Dry Riversnek is a tervezése, tesztelése is egy olyan lépés volt, egy olyan folyamat, amiben tevékenyen részt vettem. És most kezdjük el is azt, hogy mi is vezetett odáig, hogy létrejött ez az alkalmazás, vagyis, hogy mi az a probléma, ami a hátterében áll ennek az egésznek. Az előadásnak a címéből is sokan arra gondolhatnának, hogy ez a vízfolyásoknak, patakoknak a kiszáradása lehet. Ehhez azért érdemes tudni, hogy mi ez a kiszáradás. Tulajdonképpen elég egyszerű definícióról van szó. Kiszáradásról, illetve a kiszáradó vízfolyásról akkor beszélünk, hogyha az adott vízfolyás az év egy időpillanatában az áramlás megszűnik benne. Tehát ez lehet olyan esemény is, amikor teljesen eltűnik a felszíni víz a patakból, vagy pedig maradnak kisebb, önálló, elkülönült medencék, amelyben mindig van víz. Illetve érdekesség talán, hogy egy téli időszak alatt, hogyha fenékig befagy egy patak, ott is megszűnik a vízáramlás, tulajdonképpen az élővilág számára ez is egy kiszáradásnak tekinthető. De kicsit menjünk tovább. Messenger és munkatársai 2021-es Nature cikkében lemodellezte, hogy a világ vízfolyásai mekkora eséllyel tartoznak az állandó típusba, illetve a kiszáradó típusokba, és ez alapján is látható, hogy több mint az 50%-a a vízfolyásoknak időszakos típusba sorolható. És ez az időszakosság, ez a kiszáradás, ez lehet ember által okozott, antropogén okokból létrejövő kiszáradás, de ugyanúgy természetes okokból is kiszáradhatnak a patakok. Ha megnézzük kicsit jobban a mi kis hazánk környékét, ott is eléggé narancsárgálik egy-két folt. És ahogy említettem, ugye ez természetes okokból is létrejöhet. Van, ahol ez mindig is így volt, teljesen természetes az, hogy a melegebb nyári időszakokban eltűnik a víz a vízfolyásokból, például a mediterrán térségekben. Ugyanakkor ez sok helyen viszont egy teljesen új jelenség. Például az északi kollégáknál, finn kollégáknál is egyre gyakrabban találkoznak kiszáradásokkal, de említhetném a cseh kollégákat Franciaországban is, illetve nálunk is bizonyos helyeken ez egy új jelenségnek tekinthető. Mi ezzel először 2012-ben találkoztunk ezzel az eseménnyel, az egyik kedvenc mintavételi helyünkön, a Petőci ároknál, ahol a balkáni hegyi szitakötőt szoktuk vizsgálni. Akkor tapasztaltuk először, hogy kiszáradt nyáron ez a vízfolyás. Utána sok évig megint nem száradt ki, mi úgy is gondoltunk erre a vízfolyásra mindig is, mint egy állandó vízfolyásra, és erre a szakaszra. Ugyanakkor 2018 óta rendszeresen előre megjósolható módon nyáron a melegebb időszak során kiszárad ez a patak szakasz most már. Tehát igazából a probléma az, hogy az állandó vizeknek a vízforgalma az, ami eltolódik egy időszakos irányba, vagyis a korábban állandó vizek, amiben mindig egész évben volt víz, most már egyre gyakrabban, egyre hosszabb ideig elkezdenek kiszáradni. Ez leginkább a kisvizeket érinti, tehát az olyan felső szakasz jellegű kisvízfolyásokat, amelyeknek az állított vízmennyisége az alapból is kicsi. És ugyanakkor ugyan kisméretűek ezek a vízfolyások, de hosszúkat tekintve a legnagyobb részét adják a folyóvíz hálózatoknak. Viszont semmiféle, vagy nagyon kevés epizódikus adattal rendelkezünk ezeknek a kiszáradásairól. Magyarországi példán végigmenve egy kicsit, Magyarországon több mint 9800, majdnem 10 000 regisztrált vízfolyás van, vagy vízfolyás szakasz,
amelyeknek csupán a 10%-át érinti rendszeres ismétlődő monitoring, vagyis rendszeresen ismétlődő vizsgálat. Azért, mert ezeknek a vízgyűjtő területe éri el azt a méretet, amitől az EU vízkeret irányelve szerint egy víztestről beszélhetünk. És ennek a 10%-nak és a 30%-át biztosan érinti kiszáradás. Ugyanakkor maradt még majdnem 9000 vízfolyás szakaszunk, ami leginkább másodrendű, elsőrendű kis vízfolyás, és ezekről szinte semmilyen adattal nem rendelkezünk, nem tudjuk, hogy érintettek-e a kiszáradással, vagy mennyire súlyosan lépnek elő ezek a kiszáradások ezeken a vízfolyásokon. Tehát igazából a problémánk az, hogy nem igazán tudjuk, hol találkozhatunk, hol lép elő ez a kiszáradási folyamat. Ugyanakkor arról azért egész jó információink vannak, egész nagy tudással rendelkezünk, hogy mi történik egy kiszáradás során, illetve mit okoznak ezek a kiszáradások. Általában véve igazából az történik, hogy a szállított vízmennyiség, a vízszint elkezd csökkenni, folyamatosan csökken a vízfolyásban, ugyanakkor a zavarás, amit ez okoz az adott élőlény közösségnek, az nem egy folyamatosan növekvő zavarás, hanem bizonyos küszöbértékek átlépésénél egyfajta ilyen megugró, ugrásszerű zavarás növekedés tapasztalható az élővilág számára. Például, amikor itt az 1-es kiszáradás előtti állapotból elérjük a 2-es állapotot, vagyis lecsökken annyira a vízhozam, hogy elveszítjük a partmenti, az oldalirányú kapcsolatokat, például a partmenti vegetációval. Ugye ezt láthatjuk itt a kis 2-es ábrán. Ilyenkor ugye a partmenti régióban a növények között élő specialista állatokat, élőlényeket fogjuk elveszíteni. Ez látható itt a következő ábrán is, ahol az élőlények szemszögéből azoknak a diverzitásának a csökkenését ábrázoló kis ábrát láthatunk. Itt jelenleg a makroszkopikus vízigerinctelenek példáján, de ugyanezt történik igazából halak, növények esetén is. Ugye, hogy elveszítettük a partmenti régiót, egy kis törést láthatunk a diverzitásban, lecsökken az adott élőlényközösségnek a sokfélesége. Ha haladunk tovább a kiszáradás folyamatán, akkor a következő állapot a 3-as szint, amit oldalról lehet igazából jobban látni. De az történik, hogy megszűnik a vízáramlás a sekélyebb gázló típusú élőhelyeken, és csak a mélyebb medence jellegű élőhelyeken marad állóvíz. Ugye ilyenkor megszűnik a hosszanti kapcsolata a vízfolyáson, ez a 3-as, 4-es állapot igazából, ami ide tartozik. Itt egy nagyobb törést láthatunk a diverzitás csökkenésénél. Ugye itt az összes áramló vízet kedvelő úgynevezett reofil faj az, ami el fog tűnni. Illetve szép lassan tovább csökken a fajszámunk, a diverzitásunk, de közben bekerülnek olyan élőlények is, amelyek ezt a lentikus vagy állóvízi élőhelyet kedvelik. Ilyenek például vízibogarak, amelyek képesek repülni, megtalálni ezeket az élőhelyeket, viszont ezek ragadozóik is, tehát a kis medencében összezsúfolódott vízi élőlényeket előszeretettel megeszik, és ezáltal tovább csökkentik a diverzitást, egyedszámot. Majd később, amikor eltűnik a teljes felszíni víz, tehát kiszáradnak ezek a elkülönült medencék is, akkor ugye egy nagymértékű diverzitás csökkentést láthatunk újfent, és tulajdonképpen a legvégső állapot az, amikor az úgynevezett hiporeikus régió, tehát ez a patakmeder alatt található kb. 10-20 cm-es átnedvesített élőhely is elkezd kiszáradni, és az ezt kihasználni képes állatok is eltűnnek a vízfolyásból. És ezek alapján látható, hogy egy kiszáradás elég erőteljesen befolyásolja az adott pataknak, élővilágnak a biodiverzitását, az ökoszisztémának az állapotát megváltoztatja. Főleg akkor, hogyha erre nincsen felkészülve az adott élőlényközösség, tehát alapvetően egy állandó patakszakasznak az élő közösségét láthatjuk itt. Hogyha megváltozik a biodiverzitás, az ökoszisztéma állapota, akkor ez meg fogja változtatni az úgynevezett ökoszisztéma funkciókat, folyamatokat is. Itt például olyanokra lehet gondolni, mint a hegyvidéki patakoknál a fákról behullott avarnak a lebontása. Ezt a makrogerinctelen szervezetek végzik, ők aprózzák föl a behullott leveleket, majd amikor jön egy nagyobb áradás, egy nagyobb víz,
akkor ez a felaprózódott szerves anyagot leviszi az alsóbb szakaszokra. Hogyha kiszárad a patakunk, és nem tudják felaprózni az ott jelenlévő élőlények ezt a zavart, akkor ugye más típusú tápanyag fog lekerülni az alsóbb szakaszokra, ezáltal befolyásolja az alsóbb szakaszoknak és az élővilágát egy kiszáradás. Hogyha megváltoznak ezek az ökoszisztéma funkciók és folyamatok, akkor ez az ökoszisztéma szolgáltatásokra is ki fog hatni. Ezek az összes olyan szolgáltatás, összes olyan az ökoszisztémák, ökorendszerek által nyújtott szolgáltatás javak, amelyek az emberi felhasználásra is, vagy ember számára is előnyöket jelentenek. Sokféleképpen lehet őket csoportosítani, vannak bizonyos ellátó, szabályozó, kulturális, támogató ilyen ökoszisztéma szolgáltatások. Itt olyanokra lehet gondolni például ellátó szolgáltatások esetén, amelyek közvetlenül valamiféle javat szolgáltatnak, például faanyagot az erdőkből, vagy élelmiszert, tiszta ivóvizet, beporzást. Az egész ökoszisztémának a megfelelő működését támogató szolgáltatások közé tartozik például a fotoszintézis, vagy maga a megfelelő biodiverzitás. Szabályozó funkciók között például megemlíthető a tiszta levegőt, illetve a széndioxidot megkötni képes erdőknek a szolgáltatásai, valamint ide tartoznak például olyan kulturálisnak kategorizált szolgáltatások is, melyek mindenféle a lelki jólétet szolgálják igazából az embernek, például rekreációs szolgáltatásokra lehet gondolni, megfelelő szép tájképre, oktatásra, ilyesmire. Ezek alapján belátható igazából, hogy a biodiverzitásnak, az ökoszisztémának a megváltozása egy kiszáradás miatt közvetett módon hatással van az emberi jólétre is, az embert érintő előnyök, értékeket is megváltoztatja ez később. És igazából ezt a folyamatot szeretné megérteni, jobban leírni, megvizsgálni a Driver projekt, ami egy Európai Uniós H2020-as projekt, 16 ország, 25 kutatóintézetével, vagy intézetével, azon belül pedig több mint 100 kutatónak a részvételével indult ez a projekt, és ebbe a tanszékünk is benne van, itt Magyarországon. És igazából ezeket a folyamatokat szeretném megérteni azáltal, hogy 9 különböző ökorégiónak 9 mintaterületén végez mintagyűjtéseket, kutatásokat, hidrológiai felméréseket. Teszi mindezt 5+2 úgynevezett munkacsomaggal, vagy work package-el, amelyek igazából lefedik ezt az előbb említett folyamatot. Tehát az első munkacsomag a hidrológiát vizsgálja, hogyan változik meg a patakoknak a vízfolyásnak a hidrológiája, hogyan történik, merre találhatóak kiszáradások és a többi. Ez természetesen befolyásolja a biodiverzitást, amelyet a második munkacsomag vizsgál. A harmadik munkacsomag vizsgálja az ökoszisztéma funkciókat, a negyedik az ökoszisztéma szolgáltatásokat. Ugye ezek mind hatással vannak egymásra, a kis nyilak alapján is látható ez. És végül az ötödik munkacsomag az úgynevezett helyzethez alkalmazkodó kezelés, vagy adaptív menedzsmentet végző munkacsomag, amely végül különböző ajánlásokat, jó gyakorlatokat fogalmaz meg, amelyekkel a vízfelhasználást olyan módon lehet majd később alakítani, befolyásolni, hogy valamilyen módon tudjuk ezt a kiszáradásoknak, a klímaváltozás előrehaladtával egyre gyakrabban bekövetkező kiszáradásoknak a hatását tudjuk mérsékelni valamilyen módon. Illetve van még két munkacsomag, az egyik a kommunikáció, illetve különböző terjesztés, hasznosítás, ebben is nagy szerepet vállalt a tanszékünk, valamint a 7-es munkacsomag a projektmenedzsment. És akkor most térjünk is rá, most már arra, hogy miért is jött létre ez a Dry Rivers alkalmazás. Ennek az elsődleges, legfontosabb célja az, hogy a lakosság kezébe egy olyan eszközt, olyan eszközt adjon, amellyel információt tud gyűjteni a kiszáradási eseményekről. Tulajdonképpen ezzel bárki, aki használja ezt az alkalmazást, hozzá tud járulni az, hogy még jobban föl lehessen térképezni a kiszáradó vízfolyásokat, térben, időben meg lehessen mondani azt, hogy hol történik kiszáradási esemény. És hogyha ezekről több információnk van,
több adatunk, akkor ezáltal az éghajlatváltozásnak a kiszáradó ökoszisztémákra gyakorolt jövőbeli hatásait is jobban előre tudjuk jelezni, javulhat ennek a tudományos előrejelezhetősége, hogy mi is történik, mi fog történni kiszáradások során. Magának a dry riversnek, mi úgy szoktuk mondani, hogy két arca van. Az első arc ebből, ami egyértelmű, a mobiltelefonos applikáció, de ennek igazából a fő funkciója az, hogy egy gyors, egyszerű és offline terepi adatrögzítést tegyen lehetővé. Még van egy úgynevezett web applikáció is, ami webes felületen böngészőből érhető el. Itt történik igazából minden adatvizualizáció, az adatoknak a szerkesztése, szűrése, megjelenítése, valamint itt lehet letölteni is az adatokat, illetve statisztikák érhetők el, valamint a felhasználói profilok is itt érhetőek el. Ezen kívül pedig vannak úgynevezett plusz arcok is, ezek a támogató oldalak vagy tartalmak. Ide tartozik például a sok-sok használati útmutató, ami a honlapon is elérhető, magyar nyelven is találhatóak használati útmutatók a honlapon. Illetve van egy magyar nyelvű Facebook oldalunk is, amely igazából kifejezetten azért jött létre, hogy a magyar felhasználókat támogassa. Különböző híreket, információkat osztunk itt meg, illetve itt osztjuk meg azt is, hogy milyen kihívás várható a következő időszakokban. Jó, egy kicsit részletesebben a mobil applikációról a következőekben. Elérhető Android, illetve iOS platformra is, letölthető ingyenesen a Google Play-ből, meg az App Store-ból is. A fő funkcióját már említettem, igazából az offline, gyors, egyszerű adatgyűjtés az, amit szerettünk volna elérni ezzel az alkalmazással. Maga az applikáció mindig menti, cache-eli az adott legutolsó megnyitott térképet, illetve pontokat, amiket le tud tölteni. Így az offline, tehát mondjuk kint a terepen, kint a kirándulás közben is, ahol nem mindig érhető el internet, ott is jól tud működni az applikáció. Szintén fontos funkciója az, hogy több oldalról támogatott pontos pozíció meghatározást tesz lehetővé. Itt például folyamatosan kijelzés alatt van a GPS pontosság, illetve bizonyos GPS pontossági értékek felett nem is enged bizonyos funkciókat az applikáció. A használata szerintünk nagyon gyors, egyszerű és értelmű. Erről majd lesz később videó, illetve szeretném megmutatni is majd ezt. Illetve különböző hibaüzenetekkel, figyelmeztetésekkel próbáljuk minimalizálni is a helytelen használatnak a lehetőségét ebben az applikációban. 21 nyelven elérhető, köztük magyarul is természetesen, és az alábbi módon működik, vagy lehet vele adatokat rögzíteni. Ugye az első lépés az ugye mindig az, hogy le kell tölteni az applikációt és telepíteni, hogyha ezt esetleg még valaki nem tette volna meg. Majd egy regisztrációs folyamaton kell túlesni, hogyha valakinek meg nincs felhasználói fiókja. Itt a regisztráció megkezdésénél is lehet nyelvet választani, tehát már itt is elérhető a magyar nyelv, hogyha valaki itt az alsó kis gombra kattint. Maga a regisztráció az elég egyszerű, meg kell adnunk a nevünket, felhasználó nevünket, az e-mail címünket, illetve egy jelszót, amivel később belépünk majd az alkalmazásba, és egy jóváhagyó e-mailen keresztül tudjuk megerősíteni az e-mail címünket. Ezután pedig be is léphetünk az applikációba, és már kezdhetjük is az adatrögzítést. Itt az első gombbal, ami ugye az új spot vagy rekord rögzítése. A spotnak hívjuk az alkalmazásban a különböző helyeket, és rekordnak a különböző helyekhez az időbeli ismételten rögzített megfigyeléseket. A spot vagy rekord rögzítése többféleképpen történhet. Ha valaki úgy gondolja, hogy jó helyen áll, akkor magának a GPS gombnak a használatával a GPS helyadattal lehet rögzíteni is új helyet, vagy új spotot. Ilyenkor magára a tartózkodási helyünkre fog kerülni az új spot. Ezen kívül lehetőségünk van kijelölni a térképen is új spotot, ilyenkor a kis jelölőnek a körvonala az kék színű, valamint hogyha már meglévő spothoz szeretnénk új rekordot hozzáadni, vagy új megfigyelést,
akkor kijelölhetünk a térképen már meglévő spotot, ilyenkor a kis jelölünk fekete színű körvonalat kap. Hogyha megvan a megfelelő hely, amihez szeretnénk egy új spotot vagy rekordot rögzíteni, akkor az első lépés az, hogy megadjuk a hidrológiai állapotot. Ez háromféle lehet áramló víz, elkülönült medencék, vagy pedig teljesen kiszáradt patakmeder. Ha megadtuk a hidrológiai állapotot is, akkor amennyiben új spotot rögzítünk, új helyet adunk meg, akkor megadhatjuk ennek a nevét. Amennyiben már meglévő helyhez rögzítünk rekordot, akkor pedig már adott ugye ez a név, azon nem tudunk változtatni. Ezek után készíthetünk egy vagy több fotót is az applikáción belül. Ilyenkor ugye megnyílik egy kis kamera, és kameragombbal rögzíthetünk egy képet az adott patakszakaszról. Ez úgy opcionális, de nagyon ajánlott lépés, hiszen ez nagyon sok információval szolgálhat a később a kutatóknak. És ezek után, hogyha ezt megtettük, akkor még rögzíthetünk több képet az adott rekordhoz, spothoz, vagy pedig menthetjük azonnal az adott spotunkat, rekordunkat. És hogyha internet közelben vagyunk, akkor ezt később fel is tölthetjük, vagy azonnal is akár feltölthetjük ezeket a rekordokat, de lehetőségünk van arra is, hogy még ez mellett számos új rekordot, spotot rögzítsünk, és csak később, amikor visszaérünk a civilizációba, és újra internet közelbe kerülünk, akkor feltöltjük az adatbázisba ezeket a megfigyeléseket. Miután feltöltöttük, azután érhető el a webapplikációban később a megfigyelésünk. Tehát ez a folyamat magának a spotnak, rekordnak a rögzítése, fényképezés, ez igazából pár másodpercet vesz csak igénybe a felhasználó oldaláról. Ezt hivatott bemutatni a kis tutoriál videó is, ami az applikációnak a megnyitásakor lejátszódik első könyvben. Ugye a GPS alapján rögzít egy helyet, az adatillető kiszáradt állapotot, megadja a spot nevét, rögzít egy fényképet, és menti is. Ez igazából a gyakorlatban is tényleg ennyi időt vesz igénybe, kb. 20-30 másodpercet. Ezen kívül a mobil applikációba ugye bekerült egy-két egyéb funkció is, az mellett, hogy tudunk új spotot, rekordot rögzíteni, illetve föl tudjuk azt tölteni. Itt érhető el még például a felhasználói profil, illetve a beállítások. Itt olyanokat lehet például megtenni, hogy visszanézzük a tutoriál videót, információkat találhatunk a projektről, a driver projektről, megváltoztathatjuk a nyelvet, ugye itt 21 féle lehetőségünk van, illetve elérhetjük a felhasználói profilt is, amiről majd később szeretnék a webapplikáció során beszélni részletesebben, úgyhogy itt továbbiakban nem szeretnék. Ehhez ugye már internet kapcsolat szükséges ennek az eléréséhez, hogy ez rendesen működjön. Ezen kívül pedig a másik lehetőségünk még az adatvizualizáció és szerkesztés. Itt szintén már internet kapcsolatra van szükségünk, hogy ez megfelelően működjön. Ez tulajdonképpen elvisz minket a webapplikációba egy mobilon belül megnyíló webes nézetben. Itt tudjuk esetleg megnézni, hogy az adott spoton milyen rekordokat rögzítettek korábban, tudjuk szerkeszteni az adatokat, és a többi. Erről is később a webapplikációnál szeretnék inkább még szót ejteni. Ami pedig fő funkcióját tekintve igazából egy valós idejű térkép, ahol láthatjuk az összes felhasználó által rögzített pontot, és ezeket még regisztráció nélkül is meg tudjuk tekinteni, megnézhetjük, hogy hol vannak ilyen pontok, hány rekordot rögzítettek hozzá, megnézhetjük a képeket, amelyeket feltöltöttek hozzá a felhasználók, és a többi. Ezen kívül pedig még olyan lehetőségeink vannak itt, mint például rögzíthetünk itt is új spotot vagy rekordot, ha például vannak korábbi megfigyeléseink, fotóink, kirándulásokból, ezek alapján is feltölthetünk megfigyelést a webapplikáción keresztül. Vagy szerkeszthetjük a meglévő spotjainkat, rekordjainkat, megváltoztathatjuk a hidrológia állapotát, tölthetünk föl új képeket hozzá, vagy törölhetünk képeket, illetve arrébb is helyezhetjük a spotot, hogyha úgy gondoljuk, hogy nem jó helyre került valami miatt. Letölthetjük az adatokat. Az egész applikáció igazából egy nyílt forráskodú applikáció, az összes adat mindenki számára elérhető belőle. Letölthetjük csak a saját rekordunkat, vagy az összes rekordot is, illetve hogyha valamiféle szervezethez csatlakoztunk, mint például a PTE szervezetében vagyok, letölthetem azokat az adatokat is külön. Illetve elérhető még itt a webapplikáció
webapplikáción belül egy úgynevezett időgép, illetve statisztikák. Az időgépen beállíthatunk különböző időintervallumokat, amelyekből leszűrhetjük azt, hogy megnézhetjük, hogy abban az időintervallumban milyen új spotok, rekordok kerültek fel, ezek milyen állapotban voltak, hidrológiai állapotban, és még meg is jeleníthetjük azt, hogy az utolsó hidrológiai állapot hogyan nézett ki ebben az időszakban az adott területen. Jó. Ezen kívül pedig még egyszerű statisztikákat is megtekinthetünk a beállított időintervallumhoz. Valamint különböző információk, útmutatók itt is elérhetőek a webapplikáción is, hogy hogyan is működik ez az egész. A pár nappal ezelőtti állapot amúgy azt tükrözte, hogy körülbelül 1300 felhasználó regisztrált a Dryreverse-re, ennél azért lényegesen kevesebb az, aki rendszeresen adatot is rögzít, de több mint 2200, majdnem 2300 spotunk van, amihez több mint 4300 rekordot rögzítettek már a felhasználók több mint 5000 képpel. És ennek a megoszlása, hogy milyen állapotokban voltak a teljes időtartamra a vízfolyások, a nagy része, ugye 62% fölötti százalék az, ami állandó vagy áramló vízi állapotban volt, 27% környéki volt a teljesen kiszáradó, illetve a maradéka az elkülönült medencés állapot, de azért jól látható, hogy itt a nyári, őszelei időszakban azért az arányok eltolódnak a kiszáradó állapot felé. Jó, illetve ezen kívül még egy nagyon fontos fő funkciója a webapplikációnak az, hogy itt történik a felhasználói profiloknak is a szerkesztése. Itt elérhetjük a különböző értesítéseket, notifikációkat, amiket kaptunk, például, hogy szintet léptünk, vagy a driver csapata küldött egy értesítést arról, hogy ne felelkezzünk el egy kihívásról. Ugyanis bekerült egy kis gamification is, tehát egy kis játékosság is az applikációba. A rekordok rögzítéséért pontokat kaphatunk, illetve megfelelő számú rekordnak a rögzítése után különböző kis jelvényeket is kaphatunk, amelyen még plusz pontok járnak. Itt például olyanokra lehet gondolni, mint a 20 rekord eléréséért megkapjuk a kis Rubik kocka jelvényt, mert hogy elméletileg 20 lépésből mindig megoldható a Rubik kocka. Ezért ez lett a kis jelvény, illetve bármelyik jelvényre, ha rákattintunk, akkor meg tudjuk nézni, hogy miért is ezt a kis jelvényt kapta az adott kihívás. Illetve vannak különböző kihívások is, időszakos kihívások az applikációban. Például rögzítsük mi a legtöbb rekordot az egész évben, ezért 1000 plusz pont jár, amúgy egy rekordnak a feltöltéséért 10 pont jár. Vagy rögzítsük mi a legtöbb száraz, kiszáradó állapotot a június 17-i nemzetközi kiszáradási napon. Vagy mondjuk az őszi időszakban rögzítsük mi a legtöbb rekordot, és a többi. És ezen kívül még itt felhasználói fiókban megtalálhatjuk a saját spotjainkat is, tehát vissza tudjuk nézni, hogy hova rögzítettünk rekordokat, valamint magát a profilt is tudjuk szerkeszteni, tehát az e-mail címet, avatar tudjuk megváltoztatni. És tulajdonképpen a Dryreverse applikációról ennyit szerettem volna elmondani. Mielőtt megköszönném a figyelmet, szeretném ezt gyakorlatban is egy kicsit bemutatni, hogy hogyan is működik ez az egész dolog. És itt ha minden igaz, akkor élőkép alapján meg tudom mutatni a telefonon is, hogy hogyan működnek ezek a folyamatok, funkciók. Szuper. Szóval, mint most látható, üres a tárhelyem, tehát nem rögzítettem még semmilyen spotot, rekordot. Ez látható ugye itt a legalsó menüpontban. Ha szeretnék rögzíteni egy pontot, akkor rábökök a legfelső menüpontra, az új spot vagy rekord rögzítésére. Most ide a GPS alapján fogok rögzíteni egy pontot, és azt mondom, hogy itt előttem van egy pohár víz, úgyhogy elkülönült medencék állapotot rögzítek. A spot neve legyen mondjuk tudásközpont. És a középső kis kék karikával ugye
tudok rögzíteni egy pontot, vagy egy képet is. Jó. És ha szeretnék, akkor még további képeket tudok rögzíteni, vagy pedig menthetem is a mentés gombbal az adott pontot. Ezek után itt lehetősége van arra, hogy még további képeket rögzítsek hozzá, vagy pedig a kis kuka ikonnal törölhetem is, mielőtt föltöltöm. És a feltöltés gombbal fel tudnám tölteni, és ez később meg is jelenne akkor a webapplikációnak a térképén. Ezen kívül ugye itt található a felhasználói profil és beállítások, ugye tudnék nyelvet választani, jelen esetben éppen magyarul vagyunk, elérhető projektinformáció, le tudom játszani az oktatóanyagot, ezt az előbb láttuk a bemutatóban, úgyhogy ezt most nem tenném meg, és meg tudom nézni a felhasználói profilomat is. Itt például láthatóak a kis jelvényeim. Nekem például sikerült a kínai új év alkalmával a legtöbb rekordot is rögzítenem egyszer. És ugye az adatszerkesztés, megjelenítés gombbal el tudok kerülni a webes nézetbe, ahol láthatom az összes már feltöltött adatot, és ezeket tudom böngészni is, megnézni, elmegyek a kedvenc mintavételi helyemre, ez a Petőci árak, amitől beszéltem is, és itt meg tudom nézni a feltöltött képeket, illetve hogy milyen állapotokat rögzítettek a bizonyos felhasználók. Ahogy látható, elég sokat rögzítettem én is ehhez a mintavételi ponthoz. Ezeket én tudnám szerkeszteni is, törölni is, és a többi. És tulajdonképpen szerintem ennyit tudok megmutatni itt az applikációban, és ezzel szeretném megköszönni a megtisztelő figyelmet. Köszönöm szépen!